Sziasztok, srácok, illetve lányok, üdvözlök mindenkit, én Patri vagyok, és amúgy időben azt fogom nektek bemutatni, hogyan tudjátok letölteni a Discordra a témákat, és hogyan tudtok ehhez hasonló egyedi Discord témát csinálni. Sokan kérdeztétek, hogy ez hogy lehetséges, én hogyan csináltam meg, magyarázzam el, mutassam meg, és végül arra a döntésre jutottam, hogy ez biztos sokatokat is érdekelt, úgyhogy csinálok róla egy egyedi, hát nem egy egyedi, hanem egy Discord videót, hogy elején ez is hozzátok, ti is tudjátok, hogy ezt hogy kell megcsinálni, és ti is tudjatok hasonló, vagy akár ennél jobb Discord témát is használni. Úgyhogy srácok, lányok, én azt mondom, vágjunk is bele, ezt a Discordot addig kihúzom, szépen felmegyünk az internetre, egyébként mindent meg fogtok találni a leírásban, minden egyes linket. Feljöttök erre a weboldalra, szépen kívánjuk, hogy I'm a human. Airplane-t kell kiválasztanunk nekünk. Így, és nem tudom, hogy az alsóképpen volt a repülő, valószínűleg nem volt. Szépen letöltjük a Windows exe-t, szépen rámegyünk, hogy letöltjük a downloads-ba, ezt ugye el is indítjuk, ha ezt adja ki nektek, nem kell megérni, rámentek arra, hogy more info, szépen rámentek, hogy runaway, semmi vírus nincs benne. Ha ezt az ablakot kiadja, érdemes az igenre menni, itt felajánlja, hogy a legújabb verziót töltsétek le, rá is fogok menni, hogy yes, akkor letölti a legfrissebb verziót, amit fel is telepítünk, és ismételten újra úgy, vagy az előzőt is elindítjuk. Rámegyünk, hogy agre, hogyha már van ilyen programotok, tehát már feltelepítettétek a programot, már letöltöttétek a témát, be is állítottátok így a videó után, viszont nem látszik a téma, vagy bugol, nem tölt be, hibásan tölt be, akkor érdemes főre elindítani a legfrissebb telepítőt, és rámenni arra, hogy repair. Ilyenkor újraindul ismételten a Discord, és megjavítja nektek a hibákat. Ez nekem legutóbb működött, úgyhogy nem kell megijedni, hogyha esetleg nem működik, hogyha újraindítjátok a gépet vagy az alkalmazást. Indítsátok el a telepítőt, menjetek arra, hogy repair, ő újraindítja és megcsinálja nektek a hibákat. Itt viszont az Install Bandage BD-re kell mennünk. Itt a legfelsőt kell bepipálnunk, illetve az alsónál ezt a Restart All Discord Instance-t. Ezután menjünk az Installra, várjuk meg, hogy szépen újraindítja nekünk a Discordot, és kiírja, hogy befejezte a telepítést. Jól van, látható és töltött a Discordunk, viszont most nem fogtok semmi más látni, ugyanaz a Discord jött be nekünk, semmi újítás, de van egy újítás, viszont most mutatom nektek. Bementek szépen a beállításokba, letekertek a Bandage BD-hez, megjelent egy ilyen külön fül a changelog alatt, hogy Bandage BD, és azon belül elmentek a temesre, hívjuk témáknak, mert ez a temest elég fura kimondani, úgyhogy maradjunk a témáknál. Itt szépen rámentek, hogy Open Theme Folder, ez megnyitja azt, ahol mi le tudjuk tölteni majd a témákat. Viszont hogyan tudtok letölteni témákat, és hogyan tudtok saját témákat, azaz egyedi témákat készíteni. Szépen feljöttök erre az oldalra, mindent meg fogtok egyébként találni a leírásban, tehát bármilyen szükségetek van, ott lesz a leírásban, illetve hogyha érdekel az én Discord kinézetem, az én egyedi Discord kinézetem, akkor akár azt is lerakom nektek a leírásra, csak írjátok le kommentbe, hogy szükségetek van rá, és le fogom tenni, és tudjátok majd ti is használni. Itt szépen rákatintotok arra, amit használtok, én most itt a Ribbon-t használom. Rámentek, hogyha ez így tetszik nektek önmagában, hogy most van, akkor simán letöltitek és használjátok, viszont én az online editorra rá fogok menni, hiszen egyedire szeretném szabni. Itt a legfelsőnél mind a kettőnél pipáljátok be a computer file-t, kattintsatok a browserre, és állítsatok be egy képet, ami nektek tetszik. Én most itt milyen képet állítsak be, most váljátok egy ilyet, és az alsónál is természetesen ugyanezt be fogom állítani. A szín pedig egyértelműen legyen piros, az illik ez az akacukis logóhoz. Látjátok, ez most így fog kinézni, úgyhogy töltjük is le, nézzük is meg, hogy ez hogyan néz ki a gyakorlatban. Letöltöttük, a mostaniakat viszont ki fogom húzni az asztalra, így, ezt szépen megnyitjuk, kihúzok az asztalra, vagyis hogy kihúzunk inkább egy mappába, ezt megnyitjuk, ezt a mappát, és a mappából most be fogom húzni. Egy kicsit bonyolult, mert nekem már van pár ilyen, pont ugyanilyen nevű kinézetem, tehát behúzzátok. Tehát itt, amit már megcsináltatok, letöltitek, ha nem csináltatok vele semmit, úgy tetszik, ahogy van, akkor is rámentek a letöltésre, és behúzzátok abba a mappába,
amit ugye itt értek el az Opent Heme foldernél. Ha behúztátok, ugye szépen rákattintotok valami másra majd vissza, mert bepipáljátok, és voilà, pont nem az jött be, amit beleraktam, mert nekem három ugyanilyen fájlom van, de az egyszerűség kedvéért letöltök nektek egy másikat, amit még nem használtam, így el tudom mutatni nektek, hogy ez hogyan is néz ki. Most melyiket tulajdonképpen azon gondolkodom, mindjárt keresek is egy jót, ami nekem tetszik. Melyik legyen? Melyik legyen? Azon gondolkodom. És ezt nem tudom, miért hangosan mondom, hogy éppen azon gondolkodom, hogy... töltsük le a neutront, én azt mondom. Nézzük meg ezt, erre úgyis kíváncsi vagyok. Rámegyek, hogy downloads. Így van, meg is nyitom a mappát. Át is húzom. Temékben. Discordon megnyitom, ugye. Letekerek a temékig. Bepipálom. És voilà, srácok, lányok. Itt is van. Ez sem néz ki egyébként rosszul, lehet ennél is fogok egy ideig maradni. Szóval srácok, lányok, mint azt láthatjátok, működik, tudjátok használni. Ha valami probléma merült fel, esetleg elakadtatok, nyugodtan írjatok a komment szekcióba, vagy gyertek fel a Discord szerveremre, írjatok rám és segítek. Így tudtok egyedi Discord kinézetet használni. Mondjuk ez nem egyedi, ez már egy alapból kész, de megmutattam, hogyan tudtok egyedit is használni, csak nekem az most bugol, mert annyi ugyanilyen Reborn-os cuccom van. Szóval, srácok, ennek ezt így tudjátok megoldani, és akár egyszer többből is tudtok válogatni. Tehát látjátok például, itt van nekem az alap. Össze is lehet olvasztani a kettőt, ami egyébként most elég furán jött össze. Tehát össze lehet olvasztani a kettőt, én maradok ennél. Szóval srácok, lányok, ez így néz ki, beállhatok ki, nektek tetszik, vagy csináljátok meg magatok, ami nektek tetszik, állítsatok be a szint. Én, srácok, lányok, ezt ajánlom mindenkinek, szerintem nagyon jól egyedire lehet szabni a már-már unott Discord környezetet. Jó, srácok, lányok, ha tetszett a videó, mindenképpen csapassatok egy lájkot, ezért jelzitek, hogy tetszett és szeretnétek folytatást, illetve, hogyha újak vagytok a csatornámon és így nem iratkoztatok fel, ne felejtsetek el feliratkozni, ne felejtsetek el ezt a videót megosztani, hogy minél több emberhez eljusson az, hogy erre van lehetőségük és ezt meg tudják csinálni. Bármi kérdésed van, nyugodtan írj kommentet, vagy keressél fel valamelyik közösségi oldalon és segíteni fogok neked. Én még egyszer, srácok, lányok, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóban vagy streamben, sziasztok!